És olyan furcsán nézett. Nem. Azaz, de hogy nem. Én azt mondtam, ugye hozzám jössz. Erre ő meg, na várjunk csak, nem te mondtad, hogy 30 előtt nem nősülök? Olyan vicces volt. Igen, tényleg nagyon vicces. Hogy utaztak, szenátor úr? Ja, köszönöm, jól, igen, nagyon jól. Végig kocsival jöttünk, hogy lássuk ezt a szépséges tájat. Elég hosszú volt az út. Virginia, Kentucky, Tennessee, Georgia. Egyszerűen varázslatos volt lejönni északról, ahol hideg van, ide délre, ahol meleg van. És végignézni, hogyan változnak, szinte percről percre az évszakok a mi csodás országunkban. A feleségemmel minden ősszel elmegyünk Virginiába leveleket nézni. Virginiában gyönyörű fák vannak, de azt hiszem azért az ohiói fákat sem kell lebecsülni. Igen. Végig káprázatos fák voltak az út mentén. Káprázatosak. Halló? Szóval együtt elmegyünk Virginiába, hogy pihenjünk, kikapcsolódjunk. Tudják, gyönyörködünk a fában, a vidékben. Minden csoda szép. A hegyek, a völgyek. Aztán vannak ott még gyönyörű dombok is. Fantasztikus. Vörös fák, nagy kék hegyek, zöld mezők. És utak, feketék, kettészelik a zöldet. Gyönyörű színek. És fák. Pennsylvania is szép ám. Igen. A feleségem volt az? Aki telefonált? Azt hiszem ő volt. Úgy el voltam merülve. Vel, anyuci volt az? Igen, ő. Elakadt, és azt szeretné, ha neki látnánk nélküle. Én felvettem volna, de teljesen lekötött, amiről a szenátor úr mesélt. Nem is volt olyan érdekes. De, hogy nem csodás volt.